Sziasztok! Most egy hármas kapcsolati kivetést csinálok. Egy kicsit másképp, mint ahogy eddig szoktam. Most külön veszem a párokat. Először most azokat csinálom, vagy nem először, tehát most azokat csinálom, akik együtt élnek. Lehet, hogy nem ők vannak, vagy kerültek össze előbb, lehet, hogy ők később kerültek össze, és már a másik az már egy ex volt, ez itt lényegtelen. Ebből a szempontból most az a lényeg, hogy ez a páros együtt él pillanatnyilag, és a páros valamelyik tagja, neki van egy harmadik személy az életében. Én az egyszerűség kedvéért a férfit jelölöm meg azzal, vagy hát őt tekintem úgy, akinek van még egy harmadik személye, és a nő lesz az a párja, aki benne van, tehát akivel most éppen kapcsolatban él együtt. És itt ez a lényeg, hogy a mindennapjait ezzel a nővel tölti, és ha fordítva igaz, akkor kérlek cseréld meg, de ettől még ő lesz a középső személy, az, akinek van még egy kapcsolódása. Jó, akkor fogjunk is hozzá. Lássuk, hogy hogyan áll az ő kapcsolatuk jelenleg, és úgy fogom kérni, hogy két lapot kérek a férfi részéről, és 2 lapot a nő részéről. És az egyszerűség, nekem az egyszerűség kedvéért így fogom őket nevezni, te helyettesíts be, ahogy szerinted a te helyzetedre ez illik. Tehát mi a helyzet jelenleg ezeknél a 3-as kapcsolatban létező, de ők együttérő párnál a férfi hogyan éli meg ezt a kapcsolatot? Az ő részéről hogy néz ki ez a kapcsolat? És a nő részéről hogy néz ki a kapcsolat? Az ő kapcsolatuk. Hát ez alapján úgy tűnik, hogy ez a kapcsolódás jelenleg, hát leginkább a némaság a legjobb jellemző rá. Mind a két oldalon kijött az, hogy nincs kommunikáció, egyik sem akar beszélni a másikkal. A férfi részéről határozottan úgy gondolja, hogy ő végzett ezzel a beszélgetéssel, mert elege van ebből az egészből, bármiről is legyen szó, amin mondjuk esetleg viták voltak korábban. A nő részéről pedig egy visszahúzódás, egy bezárkózási folyamat látható, amikor úgy éli meg, hogy valamit elveszített, valamit az életéből hiányol, és ezért úgy dönt, hogy ő magába visszahúzódik ebből az egész kapcsolódásból. De megkérdezzük, hogy akkor mit jelent itt a halál a férfi részéről, a középső személy részéről, mit jelent a halál? A lapok alapján úgy látom, hogy nem csak a kommunikáció szűnt meg, hanem a testi kapcsolódás közöttük. Tehát az is úgy látom, hogy egyáltalán nem működik. És akkor megkérdezzük, hogy mit jelent itt a veszteség. És az özvegyemberre is kérnék szépen. Hát a veszteségként a kapcsolatnak
kiüresedését mutatják. Azt, hogy nincs közöttük, és a nő részéről is megjelent az, hogy nincs közöttük testi kapcsolódás, teljes mértékig kiüresedett, ugyanakkor a nő úgy gondolja, vagy úgy van jelen ebben a kapcsolatban, hogy ő tud a hármas kapcsolódásról, és úgy gondolja, hogy a férfi az ott éli meg mindazt, amit itt nem. Jó, tehát akkor megnézzük, hogy egyébként hogy gondolkodnak ők egymásról. Mert itt látjuk, hogy a kapcsolat alapján, vagy a kapcsolatuk, azok tényleg a kiüresedett állapotot mutatják. Jó, tehát a középső személy, jelen esetben a férfi személy jelölővel, mit gondol a vele együtt élő párjáról? Mit gondol a középső személy a vele együtt élő párjáról? És mit gondol a párja a középső személyről? Hát a középső személy úgy gondolja, hogy a párja egy szerencsés ember, viszont azt is gondolja, hogy ő az, aki mindenben akadályozza, és minden problémáját rávetíti tulajdonképpen ez a középső személy erre az ő jelenlegi párjára. De ez, amit rávetít, az ellenség, kérnék szépen még plusz információt, hogy mit vetít rá ez a középső személy, milyen veszteségeket, akadályokat, problémákat jelent itt az ellenség. Mit tudhatunk meg erről? Hát ez alapján egyértelműen úgy tűnik, hogy az ő hármas kapcsolata, tehát az ő új vagy másik kapcsolata, az most jelenleg olyan, mintha szünetelne, vagy átalakulóban, félben lenne, és a nehéz kommunikációért is a vele együtt élő párját okolja, itt ez a középső személy. Tehát, mint ahogy mondtam, egyértelműen mindenért őt teszi felelőssé, de lássuk, hogy mit gondol a párja. Hát a párja úgy gondolja, hogy a férfi az eltávolodott, olyan, mintha kilépne ebből a kapcsolatból, pedig hát régen voltak jó napjaik. De akkor kérnénk szépen még pluszba az utazásra, hogy hova távolodik, vagy mit gondol ezzel kapcsolatban ez a párja. És az ajándékra is kérek. Hát az utazásra, ami kijött, az alapján ő benne még ott van a remény abban, hogy az ígéek közbeszólnak, vagy a sors, hogy más van megírva a számukra, és úgy reménykedik benne, hogy ez itt az ő kapcsolatuk az úgy helyrehozható. Ugyanakkor azt is érzékeli, hogy mintha a munkájával függne össze ez a harmadik kapcsolat, vagy tehát ez a másik kapcsolódása a középső személynek, vagy pedig, ha nem is a munkájával függ össze, akkor a munkájával takarózik, még ezt is hallottam így közben,
hogy a munka az a fedő sztori, ami miatt, vagy ahogyan ő megoldja mondjuk a találkozásokat, de ez a vele együtt élő párja úgy gondolja, hogy ez nem igazi szerelem. Tehát, hogy ő nem feltétlenül azt gondolja a másik szeméről, hogy ő képes lenne más szeretni, tehát itt a női fél részéről állandóan a múltnak a közös tapasztalataiba kapaszkodik, és nem veszi észre azt, hogy a múlt az időnként teljesen meg tud változni. És nem azt jelenti, hogy a múlt az nem történt meg, nem azt jelenti, hogy a múltban hazudtak egymásnak, hanem azt jelenti, hogy fejlődik az ember, változik az ember, és ennek megfelelően mások lesznek az igényei. És ha a legelején, amikor ők összekerültek, akkor nem volt meg az a mély, végtelenül mély, teljes bizalmon alapuló kapcsolódás, akkor ez úgy tud megváltozni, tehát az a két személyiség úgy tud változni, hogy teljesen külön irányba. És azért nem tudták menet közben megbeszélni sem, hogy változik a dolog, mert valószínűleg nem volt meg közöttük ez a nagyon mély, nagyon őszinte, nagyon tiszta kapcsolódás. És amikor azt hallom kliensektől, hogy őt becsapta a párja éveken keresztül, akkor ezt én úgy fordítom meg, hogy a kliensem miért nem vette észre, hogy nincs meg köztük az őszinteség. És ha észrevette, hogy nincs meg köztük az őszinteség, a teljes bizalom, amikor egymás gondolatait tehát megosztják egymással, akkor miért gondolta, hogy a kapcsolat működőképes lesz? Tehát sokszor esünk ilyen hibába, hogy azt hiszük, hogy majd a mindennapok azok meghozzák ezt a bizalmat. És amikor nem hozzák meg, akkor meg hajlamosak vagyunk arra, hogy erről a aprócska tényről elfeledkezünk, hogy már eleve nem volt meg a bizalom. És itt most ezt érzem nagyon, hogy egy olyan számára ajándéknak megélt kapcsolatot sír vissza, ami már a kezdetekben sem volt igaz. Tehát itt most ez a hamisság szerelem lapja, ezt én két értelmezését is érzékelem, tehát egyes esetekben azt jelenti, hogy a középső személy jelenlegi együtt élő párja, tehát a nő úgy érzi, hogy a középső személynek az érzései nem igaziak a szerető felé, másrészt pedig, hogy azt is megélheti, hogy ráébred arra, hogy az ő irányába mutatott érzések nem voltak igazak, és akkor elkezdi vádolni, hogy hazudott neki, pedig lehet, hogy ez soha nem volt olyan valódi mély érzés, csak ez így volt kényelmesebb mindenkinek, hogy ezt így közös megegyezéssel ezt fogadták el, hogy jó, hát úgy mutatjuk, hogy van, de igazából nem nyilvánult meg. Tehát itt most ezt nagyon érzékelem valakinél, aki itt nézi a videót, hogy lehetséges ilyen is, és ebben az esetben hát mindenképpen elgondolkodtató ez a helyzet. Jó, megnézzük akkor, hogy mit éreznek egymás iránt az együtt élő pár tagjai.
Mit éreznek egymás iránt ezek a személyek, akik jelenleg együtt élnek? A középső személytől kérnék szépen 2 lapot, hogy ő mit érez a vele együtt élő párja iránt. Mit érez ő most iránta? És mit érez a párja a középső személy iránt? Hát, az egyik esetben mély dühöt és haragot. Tehát az középső személy, az úgy érzékelem, hogy ő dühöt és haragot érez, és itt én nagyon sok vitát is érzékelek ezekből a lapokból, de rákérek, hogy mit tudhatunk meg bővebbet a szerencsétlenségről. És az üzenetre is kérnék. Hát itt azt érzékeltem így menet közben a hamisság és a gyermek lapjával, hogy a középső személy azt érzi például egyes esetekben, ahol erről szó van, hogy ő csőbe lett húzva. Talán úgy lett belekényszerítve, idézőjelesen, egyben a kapcsolatba, hogy egy olyan információt kapott, ami hát nem úgy volt igaz, illetve nem volt igaz. Vagy pedig, hogyha nem információról van szó, akkor például lehetséges, hogy gyermek ígérettel, család ígérettel, vagy egy úgy megfogant gyermekkel lett ő behúzva ebbe a kapcsolatba, akit ő nem tudatosan akart, egyszerűen csak megtörtént, és utána úgy gondolta, hogy neki vállalni kell a felelősséget érte, és ezt igazságtalannak is érzi ebből a szempontból, és amit még érez a párja iránt, hogy számára már ez nem értékes. Lehetséges, hogy ebből is, hogy rájött erre a hátsó szándékkal megkomponált információra vagy eseményekre a múltban, amelyeknek következtében ő benne a kapcsolat értékessége megkérdőjeleződött, és innentől kezdve ő már nem gondolta, hogy ez számára egy szép kapcsolódás lenne. A nő részéről viszont megjelent a remény, amit az előbb is mondtam, tehát megjelent a veszteség és megjelent a remény. Tehát ő reménykedik, hogy itt még van ebben a kapcsolatban valami. Van ebben potenciál ebben a kapcsolatban, de mire gondolhat? Erre rákérdezünk, hogy mit jelent itt a veszteség, mit tudhatunk meg pluszban róla. És a reményre is kérünk szépen. Hát a veszteségre, ami kijött, az mindenképpen az ő anyagi a család, vagy a kettejük anyagi biztonságával, a munkával kapcsolatos dolgokra gondol, tehát itt valószínűleg olyan helyzet állt elő, hogy ez megjelenik az ő pénzügyeikben is, hogy így mondjam, a közös pénzügyeikben, ami hát nem túl jó irányba változott. A reményeinek pedig megint csak az jött ki, hogy ő valamiféle
közbeavatkozás, vagy hirtelen örömteli változást remél, hogy úgy mondjam. Jó, akkor megnézzük azt, hogy hogyan alakul az ő kapcsolatuk. Megtudhatjuk-e azt, hogy a következő 1-2 hétben, ebben a 3-as kapcsolódásban érintett pár, akik együtt élnek, az ő kapcsolatuk a következő 1-2 hétben hogyan alakul. 2 kérnék szépen a középső személy részéről, hogy az ő részéről hogyan alakul ez a kapcsolat. Erről mit tudhatunk meg? És a párja részéről hogyan alakul. De érdekes. Tehát ez most azt mutatja, hogy megújul a középső személyben, megújul a szerelem, vagy az érzelmek, megújuló érzelmek várhatók, és a nő részéről pedig, hát jó, lehet, hogy jól működik az imádsága, de mindenképpen egy váratlan, pozitív, örömteli fordulat néz ki otthon, az otthonnal kapcsolatosan. De akkor kérnék szépen itt a szerelemre, hogy mi ez, mit jelent itt ez, milyen új szituáció várható, tehát a szerelemre kérnék szépen bővebb információt. És a gyermekre is kérek. Hát a férfi részéről a kapcsolat úgy tűnik, hogy mindenképpen úgy igyekszik újra feléleszteni magában az érzelmeket. Szeretné, hogy működjön ez a kapcsolat. Szeretné oda tenni magát, de megjelenik az ellenség a vággyal és a reménnyel, és ez azt mutatja, hogy amit mondtam, hogy szeretné, hogy ez működjön ez a kapcsolat, és ez egy nagyon nagy de. De ott van a gondolataiban a másik kapcsolata, ott van az, hogy azt ő neki most el kellene engedni, hogy ott távolság van, hogy az nincsenek együtt. Tehát az egy nagyon nagy de az ő részéről. És a jelenlegi párja pedig, mint mondtam, ő imádkozik egy pozitív kapcsolat miatt, és akkor erre kérnék szépen a házra, hogy mit tudhatunk meg bővebbet. És a váratlan örömre. Hát, továbbra is azt gondolom, hogy ő bizakodik abban, hogy itt az égiek közbenjárásával változnak pozitív irányba a dolgok. Ugyanakkor valójában pedig ő nem tiszta szívből kéri ezt. Tehát én nekem itt ez a ajándék és hamisság és özvegyasszony, az özvegyasszony az többnyire magát a szerelmes nőt jelölő személyt jelenti, az ilyen jellegű olvasásban nálam, és azt gondolom, hogy nem tiszták nem tiszta a szándéka az ő imájának. Nem a tiszta érzés vezérli,
hanem itt mögötte van valami olyan, ami nem tiszta. Hát így tudom mondani. Tehát vagy az anyagiak, vagy a minták, hogy nem válunk el, mert az nálunk nem szokás, meg szóval ilyen típusú dolgok, hogy meg már öregek vagyunk, meg már együtt éltünk 20 évet, hogy képzeli, hogy 20 év után csak úgy elmegy, vagy 30, vagy 25, meg 60 évesen, de ezt tudni kell, hogy annak már biztosan voltak előjelei, és lehet ezt még húzni, de sok esetben nem vagyunk tisztában azzal, hogy mit kockáztatunk ezzel, húzzuk az időt, és nem merünk szembe menni a szokásukkal. Én itt most megjegyezném, hogy beléptünk 20-ával beléptünk a Plutó belépett a vízöntő korszakba, a vízöntő jegyébe, amivel nagyon hangsúlyossá válnak a szabadság és ezeknek a gondolatok, illetve a tisztán megélt gondolatok és érzelmek, nem csak a szabadság, hanem a függetlenség is. Tehát, hogy két embernek úgy legyen együtt, hogy szabad akaratából, tehát ne ilyen valaki által elvárt dolgokból élje meg a kapcsolatát, a házasságát, a párkapcsolatát, és ez a következő 20 év, ez erről fog szólni. És akik ezt most itt nézik, akkor nekik ajánlom figyelmükbe, hogy eldönthetik, hogy végiggürcölik a 15-18 évet, és 20 év múlva jutnak majd oda, hogy az élet kikényszeríti tőlük, hogy mégis el fognak válni öregen. Míg most például lehetőség lenne még egy új kapcsolatra, egy megfelelő társal. Nem mindenkire igaz ez. Ez, mint sokszor említem, azért ez így nagyjából benne van a horoszkóban, hogy kinek mi a feladata, tehát hogy megtapasztalni azt, hogy egy ilyen krízis helyzetet, egy párkapcsolata hogyan él túl, de ehhez megint az kell, hogy ők önszántukból, szabad akaratukból és szeretetből vannak együtt, vagy bármilyen más kényszerítő dologgal. Úgyhogy ez a kirakás, ez mindenképpen erre hívja fel a figyelmet, hogy ideje lehet esetleg annak, hogy szembenézzünk magunkkal, és megkérdezzük, hogy tényleg melyik az igaz ebből, és lehet, hogy pillanatnyilag nem érzitek, de esetleg rá lehet nézetni így a horoszkóp szempontjából, hogy titeket ez a vízöntő korszak mennyire fog érinteni. És ha fog érinteni, akkor komolyabban elmélyedni benne, vagy egyszerűen nekiálltok önismerettel foglalkozni, energiaszintet emelni, és akkor így támogatni az isteni beavatkozást. Mindenképpen javaslom, hogy bármilyen módon, de segítsetek ti is, mert ugye van az a mondás, hogy segíts magadon, Isten is megsegít, tehát ilyen módon érzékelem én azt, hogy ilyen lépéseket érdemes tenni, és meglátjuk, hogy mi lesz belőle. Hát köszönöm szépen nektek, hogy itt voltatok, és ezt megnéztétek. Köszönöm mindannyiótoknak, úgyhogy mindenkinek minden jót kívánok, türelmet, kitartást és szeretetet. Köszönöm, ha lájkolsz és feliratkozol, vagy megírod, hogy mit gondolsz. A kérdésedet is megírhatod. A leírásban szerepel a e-mail cím, ahova a tehát olyan kérdésedet is leírhatod, amit nem akarsz mással megosztani, és minden jót kívánok nektek, sziasztok!